Sziasztok srácok! Ebben a mai videóban be fogunk csöngetni egy full idegen emberházába. Tart velem Áron is. Sziasztok. És akkor megyünk. Szóval ugye itt vagyunk a ház előtt. Igen. És akkor be fogunk csöngetni. Ja, és várunk el 5 percet. Jó. És akkor várunk 5 percet. Szóval eltelt az 5 perc. Úgyhogy most egy újabb kihívásom. Igen, mondjad. Mondjuk gyorsan számolva. 5 másodperc. Csengetés. Jó. 5 másodpercig megnyomjuk a csengő gombot, és utána melekülünk, mint a őrült faszok. Szóval menjünk. Most te csinálod. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jó, és nem hozhatjuk a bicónkat. Plusz. Itt vagyunk a kezdő pozíción. Sikeresen itt vagyunk. Igen. Szerencsére nem történt semmi még. Találjunk ki valami újabb fasságot, én azt mondom. Mi legyen az Áron? Nem tudom. Hát a fej. A gondolkozás jele. Nem tudod? Nem tudod? Tudok egy másik házat. Oda is csangessünk be. Jó, akkor menjünk. Jelentkezünk, amint odaértünk, srácok. Eddig nem történt semmi, mert semmit sem csináltunk. De most. Kinézzünk. Észrevett minket a tulaj, és üldöz minket. Bozd meg! Bozd meg! Azt a kurva! Ilyet még nem tapasztaltunk. Vissza kell mennünk. Szerintem ő visszament, ő egy öreg. És szerintem ő már visszament. Nézzük meg. Jó, visszament. Jó, jelentkezünk, ha visszaértünk. Ismét! Nos, srácok. Bocsi, hogy itt több ideig tartott ez, mint gondoltam, mert elkezdett minket a néni keresgélni. És mi, mint láthatjátok, bakarhoz bújtunk. És ez a kihívás szar. Mert ugye ez is egy szomszéd, és nem tudom. Pont ez a baj. Igen, és a néni viszont nincs olyan közel. Jó. Ezért is szerintem most fejezzük be ezt a videót. Igen. És lájkoljatok. És iratkozzatok fel, ha tetszett ez a videó. És nyomjatok már be a csengőt, ha ott tartunk. És hát, hogyha elérjük az 5000 feliratkozót, akkor lesz egy kövi rész. Na vágj. Túl sok. 100. Jó, 100 feliratkozó. Sziasztok, srác! Én Marcell voltam. És hát ő Marcell volt, én meg Áron. Sziasztok!